Mert 1848-ban nem így volt. De mikor még az öreg Isten legény volt, de fölöltözött hosszú szárú gatyába, úgy kísérte Szűz Máriát a bálba. De megy az Isten, forzik az út utána, de betéved egy falu széli csárdába, ott látja Jézus Krisztus bokádni, Szent Pétert meg a sarokba okádni. Mikor ezt az öreg Isten meglátta, sörös korsót Jézus fejéhez vágta, folyik a vér Jézus Krisztus szent vére, bassza Isten, tudtam, ez lesz a vége. Szalmaszából csináltatok szekeret, elé fogok 3 csupa szegeret, csirek csörög a járom a nyakában, barna kislány van a szőrapinádon, van bizony már fölér már a hasamig. Ha meglátnád, felállna a faszom is, ablakid alatt letolom a gatyámon, a virág helyett szagod meg a picsámon. Kitették a faszomat a hidegre, nem basztam én életemben hitelben, ha basztam is megfizettem az árát, nem kívánom senki ingyen picsáját.